Láttad hirtelen? Nincs semmi baj. Mi a problémája? Na mi? Nem szabad szívni. Nem szabad. Nem szabad szívni. Nagy probléma van, igen. Ha-ho, jó reggel, kívánok. Jaj! Jaj! Hello, bello. Mi a situ? Mi a situáció? Ahó. Nagyon ügyes vagy. Igen. Nagyon ügyes vagy. Ez a kis fiú. Mindenre alszik. Igen. Mondjad a magadét. Igen. Ó, de ügyes vagyok. Mindjárt elalszok közben. Igen. Na, kuc, kuc. Kuc, kuc. Jöjj! Kuc, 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 kuc. Kuc! Hát meg így is elalszol a kuklás közben. De ügyes ez a bendegúz, igen. Mindenhol alszik is. Igen. Úgy. Igen. Ne panzít. Jöjj! Jöjj! Ahó! Kisfiú! Szia! Most ez mi volt ez? Na mi volt az? Halló? No. Mutassátok meg mindenkinek, hogy bírok szívni. Igen, ez a cücüje ide. Júj!